Közelítsek. De gyere, közelebb így. Várjál, Sanyi, mert... Egy kis gerinc roppant, szó, még nem állt itt. Gyere ide, közelebb. Onnan, ide gyere, erre az oldalra. Sanyi, várj egy kicsit, jó? Most letesz... Itt a folyam, hogy egy kis járt, így kész vagyok vele. Picikét lépkedünk, egy kis gerinc ropogtató, az nem ártalónak. Párszor átmenjünk, aztán ő végzett. Kap egy kis hamikát, egy pluszba, mert azt nagyon szereti. Érezze a törődést. És reggelitek a lányok. Nekem ez így jobb. Na már ennyi. Na, még egyet mész? Sanyi, nem hagy, mi? Abszolút kiképzett ló leszel. Igen. Igazi terep. Igen. Biztos, hogy csinálok neki valami jót. Mind Agának is tegnap. Többet van egy lóval foglalkozva, egyértelmű, hogy annál jobb, akár a mozgásának. Persze viccből szoktam mondani a lovas, de nagyon sokat számít a lovas, milyen keze van, miket dolgozik, ugye a lovat átmozgatja. Ezek is egy kis apró dolgok, Papa? De nem mondanám, hogy nem jó a lónak. Tehát kicsit izom, kicsit tanul, kicsit fejlődik, kicsit csinál valamit. Igen, na, jó van. Kicsit csinál más, mint a monoton dolgokat. Tehát nincs itt semmi, még egyszer jövök és kész. Jó. Tehát akár izomrendszerileg is, az a monotonba beáll egy ló, ha van akármilyen változás, egy gyombocska, egyebek, már olyan, mint egy fél masszázs, mert más mozgat meg a lónak. Nem ez a monoton, jaj most a gerincemet, jaj most ezt, jaj most azt. Sanyi, elindíthatod a kurzust. Jó. Nem akarok én kurzust, én magamnak csinálgatom. Biztos, hogy jó. Tehát ideig ezt beváltottam a régi ugrólovaimat. Ugye szerdán csináltam azt, hogy dolgozom az istálóba, akkor régen etetés volt csak, hopp! A pigödör. Jó, megfogom a fejét és karírozom, így ültem. Én is, rögtön nem engedték, hogy kivigyem, amikor ki kellett lopnom a lovat, van, és jól lehordtak. Dolgoztam, pénteken is dolgoztam szabadnap, elementem az istálóba, és szépen ezeket a lovaimat az ugrólovat kiloptam, és nem kentréztem, elmentem mászatni. Pontosan. A Dramának rossz volt az ina, a busz megállóba, már följelentettek a irodások, és ott trappolgattam a lovat. Igen, én is sétáltam és trappoltam. Ezek, és úgy lesz, de nem, engem leszittak, amikor ezt kimertem hozni szerdán a lovamat. Mindenféle, amit csinálsz valami más, régen benne állt. Hazajöttem Svájcból, ezt nagyon jól tudod, én voltam egyedül, aki bevezette azt, hogy a lovak szerdán is kimenjenek, és megfölkötve legyenek délig, mint ami megszokott dolog volt itt. Tehát a szerdán itt ló, padigba, vagy sehol nem volt ki. Én, amikor hazajöttem... Sőt, délután is. Hogy? Délután is voltak padigban. Igen, igen. És akkor mindenki nevetett. Én voltam az első úttörő, aki rászoktatta, aztán látták a többiek is. Hú, de jó, a ló kín van, hát miért? Hát ha kedden dolgozik, de nem is kell, ez gyerek fejjel is, ezt úgy lehet tudni. Tehát én mindig a humánból, illetve a magamból indulok ki, hogy kedden mentek általában galopp. És másnap bennáll avval a kötött izmokkal a boxba. Hát egyértelmű, hogy kihozom, ha akár sétára, akár mire is. Most nem azt mondom, egy-két istálba talán ilyen takanénit, vagy valamit nem hoztak ki. Lehet, hogy kihoztak itt sétálni, de nagyon-nagyon ritka. Körülbelül 5%-a ment ki a lovaknak ilyen, akár vasárnap, akár szerdán. Nálunk minden nap kint voltak, ha más nem is, de meg elmentünk esetleg szerdán terepre. Tehát jó dolgokat igen, csináltunk, ami a lóra, oda jártak, vagyok, hogy jó. Más istálókból átjöttek. Nyertünk is egyből tizenvalahány verték. Átjöttek más istálókból az amatőrök, és úgy mentünk ki terepre. 13-an ja, volt ilyen. Is. Így van, így van. Te ott volt, amikor három, én estem le egyedül? A bordám, amikor Adina eltört? Nem, én nem voltam akkor. Kakas főrepült, hogy mi a fasz. Hát van ilyen is, tehát sajnos. Ezek a lónak, egy idegbeteg telivérnek, ugye most már galopnál tartok vele, tehát elég komoly munkáknál. És ezek csak megnyugvások, hogy ülsz a hátán, és mégis egy kicsit más valami. És nekem ilyenkor a szívem megpesdül, hogyha egy lónak úgy érzem, akár az izomzatának, akár a fejének, jót csinálok. Tehát ott lásd az Agát tegnap, én nagyon olyan büszke voltam magamra, szarok rá, hogy ki mit lát, ki mit nem lát. Büszke vagyok, hogy a ló élvezte a dolgokat, és olyan szépen rávezettem a dolgokra, akár a szárral, megpróbáltam, inkább elkaptam a nyakát, amikor olyan szitu volt, hogy már majdnem buktunk esetleg, hogy ne a szájába kapaszkodjak, van is olyan kép, hogy a nyakát fogom így a levegőbe fönnál majdnem két lábbal, hogy mégsem. Tehát rögtönzöl, és ez a szár, ez meg így volt lazán,
is a szája normál volt, nem beletéptem. Egyszer-kétszer sikerült kosultat, de úgy általában azért kivédtem azokat a dolgokat is. Úgyhogy nagyon büszke vagyok a tegnapi ugró tréningemre, ami majdnem egy jó másfél órás volt az agával. Amit majd csinálok szombaton szintén. Szombaton már a Nagygáton is át fogok vele menni, ezt már írásba adom biztosan. Na úgyhogy Tamának ennyi volt, most adok neki át enni a cicuka. Ő nagyon éhes, de most már szeret dolgozni is, hál' Istennek. Pláne, hogyha följön mellém lovacska, akkor már tűz van benne. Hát idő kell neki, későbbi, egyelőre még olyan bébi izomzata van. Igen. Elmegyünk szépen, hazamegyek, köszönöm szépen a szívesen felvételt. Ja, és lemegyek, várjál. Hát használjuk már ki a dolgokat. Na, összeszeded a bátorságodat. Gyerünk! Jó, Sanyi. Hopp, akárhogy is, de le. Jó, köszönöm szépen.